Bejöttem nektek egy Stumble videóval, amit az egyik kommentben láttam, hogy próbáljam ki egy pályát, aminek az a neve, hogy 3, 1, 9, 2, kötőjel, 5, 6, 0, 9, 5, 6, 0, 9, és 1, 5, 0, 6. Igen, itt is van, Mr. Kiss. Please, rakd be a videóba. Jó. Crit, és akkor mehetünk. Igazából nagyon nagyon izgulok. Milyen lesz? Na, legyen. Eddig jó. Eddig kifejezetten tetszik. És itt mit csináljak? De ügyes vagyok. Nem tudom, hogy ez hogy vitte ki egyelőre. Ja, hogy itt vissza kéne ugrani, értem. Hú, te. Meg lenne. Fú, te, mi van ezzel? Én már komolyan mondom, hogy nem tudom. Na jó van! Hogy vitte ki? Előre is üzenem, hogyha ezt a videót látod, akkor mondd meg, hogy vitted ki. Ha lehet, át kell rajta bagolni. Nem. Megvan. No way, te! Jó van, checkpoint. Te. Igen, és akkor innen kell ide fölmenni. Istenem. Fú, te! Menjél már! Mi van ezzel? Fú, remélem megkaptam a checkpointot. Jó, és megvan a checkpoint. Jó, az ott senki. És akkor menjünk. Jó. Így, és... Hát ez nagyon jó videó. Vagy nagyon jó pálya. Hát igazából erre 10-ből 10-et adok. Ez nagyon jó volt.